Adamik Luca vagyok, a kiállítás kurátora, és itt állok a két alkotó művésszel. Az ACB Attachment terében járunk éppen a Tavate Lebegés című kiállításon. Ágnes és Tibor 1991-től 94-ig alkottak egy párt is, és alkotótársként létrehozták ezt a közös identitást, a Tavatét, és ezek a művek mind ennek a közös identitásnak és közös alkotói korszaknak az eredményei. És három fő műcsoportból láthatunk olyan műveket, amik még vagy nagyon ritkán voltak csak kiállítva, vagy még soha nem voltak kiállítva, és láthatóak a Tavate fürdős képeiből művek, Tavate kádas képeiből művek, és a Tavate szövött képeiből is ritkán vagy még nem kiállított művek. 1991-ben ezekből az anyagokból Várnagy Tibor és Eperjesi Ágnes a Liget Galériában létrehozott egy privátnak mondható kiállítást, amit igazából az hívott életre, hogy ők meg akarták nézni a falakon ezeket a műveket, de nem volt céljuk egy publikus kiállítást létrehozni ebből, és nagyon jó alkalmat adott erre egy akkor a galériák által kollektíven tartott sztrájk, aminek az idején a kiállítótereknek az ablakai le voltak takarva, és így egy ilyen nagyon privát belső tér alakult ki a Liget Galériában, ami lehetővé tette, hogy ezek a nagyon intim hangvételű szerelmi egyesülést is ábrázoló művek a falakra kerülhessenek. Ezen a falon a Tavate fürdős képek sorozatból látunk a létező művek közül a legnagyobb nagyításokat, ami engem nagyon megfogott ebben a sorozatban, hogy ugye aktokat, tehát testrészleteket látunk egy fürdőkádban fürdés, illetve szeretkezés közben, de nagyon absztrakt képeket látunk, ahol a vízcsobbanások és a különböző vegyi, illetve fizikai manipulálása a negatívnak ilyen nagyon érdekes felületeket és különböző színcsoportokat hoz létre. A színek létrejötte a fekete-fehér fotopapíron, az tulajdonképpen mi kémiai színezésnek nevezzük, és ott azon az első falon ott olvasható is ennek a szimbolikája, amit így kidolgoztunk. Tulajdonképpen az egészen besötétedett szín, vagy színtónus, az akkor jön létre, amikor nagyon sok fényt kap a fotopapír, és egyáltalán nem fixáljuk ki közben. Amikor meg kifixáljuk, de már nem a sötétben, hanem már egy kicsit elkezdett sötétedni a fotopapír, akkor különböző sárgákat, barnákat, szürkéket, szóval ilyen színárnyalatokat el lehet érni, attól függően, hogy eredetileg mennyire sötétedett be. Igen, az a Tibinek a invenciója volt, hogy a negatívokat szolarizálja. Tehát nem a papírt, hanem magát a negatívot. És ezáltal, hogy a filmet szolarizáltam, ezért egyrészt visszahozhatók olyan részletek, amik különben elvesznének, másrészt pedig itt lehet látni, hogy van egyfajta szemcseélesség, ami sokkal erőteljesebben kijön a szolarizáció után. A fürdős képek sorozathoz tartozik még ez a három kisebb kép is, amit azért állítottunk így egymás mellett, ugyanis látható, hogy mind a három kép ugyanarról a negatívról készült, de meg akartuk azt mutatni, hogy csupán ezeknek a behatásoknak köszönhetően mennyire más felületi textúrák jöttek létre ugyanarról a negatívról. Na most, ami még érdekes lehet, és ami egy kicsit magyarázza ezt a kísérletezős jelleget, hogy a 80-as évek vége felé, tehát az új hullám után, és részben már az új hullám alatt is
elkezdett kialakulni egy nagyon erős kísérletező vonal a fotográfián belül, tehát egyfajta ilyen fotográfiai experimentalizmus, amit kreatív fotónak hívtak annak idején, és nem csak nálunk volt, hanem Ausztriában is, és más országokban is. Tehát, hogy ez tulajdonképpen arra ment ki, hogy a hagyományos fotózással szemben milyen más eszközöket rejt ez a médium, amiket még nem használtak, vagy kevesen használtak, vagy nincs annyira az előtérben. Annyiból is fontos ez az időszak, hogy a digitális kamerák megjelenése idejében vagyunk, de Magyarországon még egyáltalán nincsenek digitális kamerák. Tehát, hogy kicsit előtte, minden esetre a fotó, a nyersanyag az nagyon olcsó és könnyen hozzáférhető. A kiállítás harmadik oldalán a legtöbb mű az a Tavate Szövött képei sorozatból való. Ezek olyan művek, amik még nem voltak kiállítva, és ezeknek az az érdekessége, hogy ugyanarról a negatívról készített vagy előhívott két fotóról van szó, aminek az egyik papírja le lett fixálva, ez a sárgás szín a négyzetrácson, és ez a sötétebb színű fotópapír viszont nem lett lefixálva, ezért az úgymond élő maradt és besötétedett. És ez adja, ugye az összeszövés is adja ezt a négyzetrácsot, de a színbeli különbséget ez hozza létre. És ezért egy ilyen nagyon érdekes, úgymond élő felület jön létre, ami most már megállt ugye a változásba, tehát most már nem fog sötétedni. A szőtképeken még nagyon kivehető, hogy mi történik a képeken, és aztán absztrahálódik a következő sorozatban a fürdős képeknél. A hívás után a fotópapírt azt mindig le kell mosni, tehát a hívó után is, meg a fixír után is, illetve itt ezek a játékok, hogy mikor mit nem csinálunk, vagy csinálunk. Ennek van egy analógiája a fürdéssel, tisztaság, ilyesmi.